Szavaztok srácok, a mai nap egy hibát fogunk elhárítani, amióta megvan Bella, azóta produkálja ezt a hibát, ez valószínűleg egy mechanikai hiba lesz, én nagyjából sejtem is, hogy mi. DZ-hez fogunk elmenni, ő fogja nekem ezt a hibát megcsinálni, és mindjárt meg is mutatom nektek, hogy pontosabban mi ez a hiba. A szerelési sorrend igazából egyszerű, a régi csövet kell kicserélni az újra, előtte pedig le kell engedni a teljes szervóolajat, úgyhogy most igazából ezeket láthatjátok a képeken. Ez volt itt a régi szervócső, emiatt volt ez a nagyon rossz hang. Zoli kezében láthatjátok az új csövet, azért nem kicsit más a színe is. És ez a cső fog bekerülni a régi helyére. Zoli munkájával teljes mértékben elégedett vagyok, látta, hogy féltem Bellát is. Ugye nyikorgó hangra panaszkodtam végállásnál a szervónál, és ugye a másik probléma az még mellette az volt, hogy amúgy minimális olajveszteség csöpögés is volt ott a szervócsőnél. Ugye az eredményezett azért olajfolyást ott, és ugye ennek a szervóolajfolyásnak a nyomait nagyon szépen letakarította nekem Zoli, sőt a vízcseppeket is még sűrített levegővel lefújdosta a motortérről, úgyhogy nagyon szépen köszönöm neki az alapos, megtisztelő munkáját. Örülök, hogy ezt a hibát meg tudtuk oldani, mert most már sem parkolásnál, sem végállásnál nem tudja ezt a hangot produkálni szerencsére, mert egyszerűen nem szerette a fülem az ilyen apró kis hangokat, tehát ezekre én allergiás vagyok. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm DZ-nek, ennyi lett volna ez a videó, köszönöm szépen, ha idáig megnéztétek, ha tetszett, akkor légy szíves, nyomjatok rá egy lájkot, vagy iratkozzatok fel a csatornára, hamarosan találkozunk, addig is, sziasztok!